Kedves szülők, kedves gyerekek! Szicsóri Valéria vagyok, a Cini Muzsika zenebölcsi zeneóvi vezetője. Ezen a nyáron Cini Muzsika zeneóvi tábort szervezek 5-6 éves gyerekeknek. A táborban az énektanulás és a mozgásos játék mellett kreativitást is fejlesztek. A programok közt ezen kívül szerepel játszóház, ugrálóvár, arcfestés, lovaglás és kirándulás. A tábor helyszíne a Chic Music Club a Domb utca 1 szám alatt és a Domb utcai Menza ebédlő épülete. Mivel napközis táborról van szó, 8-tól 4-ig tart a tábor minden nap. A tábor ára 20 000 forint, ami magában foglalja 3-szori étkezést, a programokon való részvételt és egy Creativity tanulás CD-t óvisoknak. Az étkezések helyszíne a Domb utcai Menza, ahol egészséges ételeket fognak enni a gyerekek, és rendelkezésünkre bocsájtanak egész nap ásványvízet. Ezen kívül orvosi ügyelet is lesz a tábor alatt végig, illetve büfét fog üzemelni. Jelentkezni a tábor díjának a befizetésével lehet a Debrecen Halközütletház Simon Fiút 4-6 szám alatti üzletházban, a félemeleten, a francia kozmetikában. Ha bárkinek bármilyen kérdése van, akkor a 0630 688 94 46-os számon tud tőlem érdeklődni, illetve mindenkit szeretettel várok a táboromba.